Gyere, mutassuk meg. Ki ez az ajándék? Hopp, vidd oda anyának. Anyának. Jaj, de jó! Kaptam. Azt a mindenit, ezt majd visszük a bölcsibe. Jó? Nem visszük. És ez micsoda? Micsoda ez? Szedd le a papírját. Jó? Tébb le. Nyugodtan, tébb le. Nem megy. Nem megy. Segítsek? Picit segít. Így. Gyere, papa. Na, tébb tovább. Gyere, segítsek. Gyere, nézz ide. Tépjed, úgy, tépjed. Úgy, Ej, Ügyes. úgy. Azt is úgy. de ügyes. De ügyes. Jaj, de ügyes. Mi ez? Mi ez? Szép. Párna brümi. Tentele. Nem gurul. Tetszik, szép? Brümi, brümi? Mutasd meg apának. Mutasd meg. Benyírkán. Nem tudsz. Na gyere, nézd meg a többit is. Van még ajándékod? Gyere, van még más is. Mi van? Mi van még? Na Nézzük. gyere, itt a zsákban még van. Van valami a zsákban. Na mi van más még? Ne vidd el. Ruha. Az csak egy valami. Ez, nézd, de mi ez? Ez mi? Pizsi. Pizsi. Mi van rajta? rajta? Jó, az a És elütted. Hol a brümi? És a papi eltűntette. Megvan? Akkora nagy brümi. Ott nem villog a lámpa. Nem pörögnek a kerekek se. Tedd rá a fejedet, Ez ilyen jó aludjál. kis párna. Aludjál. Rá Tudsz tudsz, cikázni. rá tudsz tentézni. Kicsi. Át tudod ölelni, és akkor tudsz tentézni. Ajjajjajjajjaj, de jó.